Nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Köszönjük a rendezőknek, hogy itt lehetünk. Köszönjük barátainknak, akik segítettek, hogy átjöjjünk a határon. Egy kicsit összeszedem a gondolataimat, valahol ott hagytam zárni itt csak között. Remélem, műsorunk végére előjönnek. Amíg összeszedem magam, be szeretném mutatni társaimat, Ivaszkovics István. Ő Ungvári, ahogy én is, én Ivaszkovics József vagyok. Újvári Gyöngyő Beregszáfi, Bérez Andrea Nagygelyőci, és Lővinc Erika. Neki nagyon-nagyon-nagyon-nagyon nagy tapsot kérek, mert ő Mezővári lakos, elúszott Attiszával a háza, a nagyszülői háza, a fél élete. De Erika itt van velünk, köszönöm Erika, hogy eljöttél. Mindenki segített, hogy itt legyünk, ennek ellenére itt vagyunk. Eszmenek András verse, Barbárok. Szentire eladtuk az ország kapuit kipártam, lakója, mint főhajtva hallgat, új hódítókra várva. Végtelen Isten csak parancsra, már nem kell a keleti básta, nem kell a nép a balga, de sírját önmagának ástam. Itt már nem épül katedrális, Róma nem költ koronát, lejárt az 1000 éves bérlet, s visszaigénylik Pannóniát, ha jön újra egy másfajta nép, ide már nem, de földje felé, önként átadta a helyét, e sors feltett töredék. Nincs már vitattunk adóba, nem kell az üres fodály, hisz én is övé a félfasor, és övé partot, és övé fodály. Nem kell a magyar ipar sem, olcsóbb a gőgös Párizsban, a digitális nyereg, az alvító vagyba. Induljunk inkább végső rohamra, mutassuk meg, még vagyunk. Félszemével nem dolgot csodálva, jó sütőhat nagyunk. Előre hátat óceáni, valahol itt Ajannal vár. Végső nyughelyeink, a magyar álomhatár, hogy menjünk vissza a napkeletre, lassan úgy itt beszállunk. Ujgúriában szemét tart, fölöttünk pont szemük, bölcshadarunk, tár is csípette, az embert ott is etetik, csak itt már az első gyereket is büntetik, csak itt már az első gyereket is büntetik. Túlnépesedtek az Indiák, és éheznek Szomáliában, bölcsbankárok döntik el, kiszűrjön Pannóniában, sokunkat hazánk elhagyott, vendégünk csak a Duna, miránk vár a Tyánság, a kihalt népek rezervátuma.